Engem Novák Bencének hívnak. Volám sa Novák Bence. Az első blogban a Mika rendelettel kapcsolatos dolgokról fogok beszélni, ez az első blog. Takže v tom prvom bloku si povieme práve o Mike, čo už je, čo nás čaká. Ez ugye most az egész Európai Unióban egy iszonyatosan fontos téma. A toto je veľmi dôležitá téma v celej Európskej únii. Hiszen július 1-ével van egy nagy határidő. Pretože je tu jeden termín, to je 1. júl. Onnantól már mindenki csak engedéllyel tud szolgáltatni. Pretože od toho termínu už každý, kto bude poskytovať takéto služby, musí mať povolenie. Ugye a Blockband cégnek is július 1-ig kell megszereznie majd a Mika engedélyt. Platí to aj na nás, teda aj Blockband do 1. júla musí mať toto povolenie. Ugye elég kevés idő van, már csak egy jó 2 hónap. A už máme necelé 2 mesiace vlastne na to. Azt tudni kell a Blockbandről, hogy már ez egy 7 éve működő cég. A čo treba vedieť, že Blockband už funguje 7 rokov. Most is élő engedélye van Litvániában, nem a Mika, hanem egy korábbi kriptoengedély. Aj momentálne teda máme povolenia, sú v Litve. Nie je to Mika, je to niečo, čo už skôr teda bolo. Na és akkor mi is ez a Mika engedély, amiről itt folyton beszélünk? Mi a Čo vlastne znamená Mika povolenie, o čom toľko rozprávame? Ez egy annyira fontos téma, To je natoľko dôležitá téma, hogy én Magyarországon az elmúlt 2 évben az egész életemet erre tettem fel. že ja v Maďarsku som posledné 2 roky v podstate celý život dal na to, aby sme sa s tou Mikou zoznámili. Van egy honlapom, ez a Mika Ready Team. Ja mám vlastne vlastnú stránku, je to Mika Ready Team. Van egy nagy Facebook csoportom Mika Ready Team. Tiež Mika Ready Team, Facebooková veľká skupina. YouTube csatornám. Na YouTube mám svoj kanál. És TikTok. A na TikToku tiež. Tehát gyakorlatilag ebbe a témában nyomulok már 2 éve, tehát én azt gondolom, hogy ez most a legfontosabb téma a kriptovilágban. A 2 roky sa veziem na tejto téme a si myslím, že v súčasnosti je to najdôležitejšia téma vlastne v kryptosvete. Én azt gondolom, hogy most egy új szakma születik. A ja si myslím, že teraz vzniká vlastne nová profesia. Ugye a banki szektor az már tökéletesen be van szabályozva. Pretože bankový sektor ten je už dokonale regulovaný. A biztosítási szektor is nagyon durván be van már szabályozva. To isté platí o poisťovniach, kde sú veľmi prísne pravidlá. És az egész Európai Unió belátta, hogy a kriptopiacot is be kell szabályozni. A celá Európska únia vlastne sa zhodla na tom, že aj kryptosvet sa musí dostať do určitých kolají. Hiszen szabályok és keretek nélkül ezek a csalók cégek egyszerűen elveszik a tapasztalatlan emberek pénzét. Pretože bez toho, aby tu boli takéto pravidlá, tak vlastne tie podvodnícke firmy oberajú ľudí o peniaze, o ich úspory. Biztos ti is találkoztatok már ilyen kriptóhoz kapcsolódó ilyen átverésekkel, csalásokkal. Určite ste sa aj vy už stretli s podvodmi, ktoré sú spojené práve s kryptomenami. Én az első, amivel találkoztam, ez a Conligus nevezetű cég volt. Prvá firma, s ktorou som sa stretol, bola Conligus. Ki ismeri a Conligust, hallottál róla? Počul už niekto o tom? Ez egy ilyen tipikus ilyen crypto scam story. Je to cryptoscam príbeh. Tehát kriptóba kell befektetni, és hogy valahogy milliómosok leszünk, már nem emlékszem. Že teda keď investujeme do kryptomien, tak budeme milionári. De ezt olyan jól előadták, Tak dobre to bolo celé predstavené. hogy én ide befektettem egy komoly pénzt. Ja som do toho investoval veľmi slušné peniaze. Egyszer elhittem annak az okos embernek azokat a nagy dumáitnak. Proste som uveril to múdremu človeku, to čo hovoril a všetko som mu zjedol. Akkor még nem ismertem ezt az oldalt, ezt a Behind MLM oldalt, Behind MLM. Ešte som nepoznal túto stránku Behind MLM. Ki ismeri ezt a Behind MLM-et, ki hallott róla? Vidíme, že už niektorí poznáte tú stránku. Hát ez talán az egyik legnagyobb ilyen leleplező oldal, vagy ilyen... Je to jedna z tých stránok, kde vlastne zvyknú leleplezni, segítsetek. Scam figyelő, csalás figyelő. No. Odhalovať, áno, podvody, tak. Persze, aki éppen fenn van ezen az oldalon, az azt mondja, hogy ez egy szaroldal, hülyeség, aki fenn van. Že ten, kto je na tej stránke, tak každý hovorí, že proste tá stránka nestojí za nič. De érdekes módon, aki felkerül erre az oldalra, Ale je zaujímavé, že kto sa na tú stránku dostane, ott előbb-utóbb bedől, mert ezek az eléggé utána néznek. skôr či neskôr vlastne tá firma zanikne, pretože dohľadajú sa. Az én nagy szerelmem a Conligus is felkerült a Behind MLM-re. Aj moja veľká láska Conligus sa dostala na túto stránku. Ugyanis a Conligus átalakult OneCoin-rá. Pretože Conligus sa vlastne premenil na OneCoiny. Nagyon-nagyon sok pénzt elvettek. Veľmi veľa peňazí som tam. Hiszen a tulajdonos a Forbes címlapján szerepel. Vlastne na Forbes je majiteľka
Nem akárki. Rúža. Ignatová. A kripto királynő. Ona je vlastne kryptokráľovná. Ki hallott a bankoin cégről, hogy Szlovákiában mennyire pörgött, jó? Na az a lényeg, hogy én voltam a hülye, hogy én ezt nem építem. A vlastne ľudia na mňa pozerali, že som sprostý, že to nebudujem, že nerobím na tom, aby sme to propagovali. Ugye tudjuk, hogy mi lett ennek a vége. A vieme, ako to skončilo. Óriási nagy átverés lett. Je to veľký podvod. Ugye ez a Ruzsa Ignatov volt az egyik tulajdonos, a másik meg ez a Sebastian Greenwood. Vlastne druhým majiteľom je Sebastian Greenwood. Én őt ismertem egy ilyen nagy átvágásból, ezt a Sebastian. A tohoto Sebastiana som poznal z jedného iného podvodu. És akkor meghallottam a nevét. A keď som počul jeho meno, akkor nekem ez egy elég referencia volt, hogy innen menekülni kell. To bola pre mňa dostatočná referencia, že odtiaľ rýchlo utekať čím ďalej. No de a jelenkornak is vannak ilyen sztárjai. Ale aj súčasnosť má svoje takéto hviezdy. De ez csak így név nélkül. Nebudeme mená hovoriť. Ugye ezt nem én mondom, hanem a Behind MLM. Toto nehovorím ja, ale Behind MLM. Tehát én nem tudom, mely hülye vagyok. Ako ja neviem, pretože ja som sprostý. Csak ez a Behind MLM azt mondja, hogy ez a PLC Ultima, hogy ez is egy ilyen hosszú cikkek vannak róla Behind MLM-en. Ale na tejto stránke zase je tu ďalšia firma, PLC Ultima, že proste niečo nie je v poriadku. Akkor van egy ilyen is a Behind MLM, Mavi cég, Mavi. Zase nejaká firma Mavi. Ugye, jó, nem kommentálom, oké, ez a Mosaic Alpha. Cryptex. Oké, tehát ez csak így név nélkül. És van egy jó hírem, rákerestem a Blogbenre, csak hogy megnyugodjak. Dobrá správa, že napísal som tam Blogben, aby som sa trošku upokojil. Nem tudok jól angolul, mi az, hogy no results? Az mit jelent? Že neviem po anglicky, čo znamená no results. Az mit jelent, hogy pogričátok le? Žiadny záznam však. Nincs találat. Kicsit megnyugodtam itt 7 év után, hogy... Tak po 7 rokoch som sa trošku upokojil, že som na mieste, kde nie sú záznamy. Meg volt ez a Mirrorlex, ezt nem tudom, ki ismeri a Mirrorlex-et. Počul niekto o Mirrorlexe? Ez 15 nap alatt meg 3-szorozta a pénzedet. Za 15 dní strojnásobili peniaze. 15 nap. Za 15 dní. De itt azt mondtam, hogy 15 napom az azért van. Ale tu som povedal, že 15 dní ja zase mám. Úgyhogy ide csak itt full titokban csak én magamnak beraktam pénzt. Len tak tajne som tam vložil nejaké peniaze. 19 000 eurót. 19 000 eur. Ezt az ember nem felejti el. Človek nezabudne na takú sumu? Hát mondom 15 nap. 15 dní. Tehát pont akkor ment csődbe a cég, tehát akkor kapcsolták ki a szervereket. A vtedy, keď som tam tie peniaze dal, vtedy vypli servery a skončila firma. Na, és akkor most már értitek el, hogy minek kellett ez a Mika rendelet. Takže možno už všetci chápete, že kvôli čomu tá Mika vlastne je dôležitá. Egy átlag ember, aby jeden obyčajný, priemerný človek, de még ez egy ügyvéd is lehet. Môže to byť aj právnik. Tehát aki nem egy ilyen kriptó szakértő, blokklánc szakértő. Kto sa nevyzná v kryptomenách a blockchainoch a podobne. Tehát egy átlag ember nem tudja eldönteni, hogy ez most átverés vagy nem. Lebo priemerný človek jednoducho nevie posúdiť, či je to podvod alebo nie. Ilyen hamis engedélyeket mutogatnak. Ukazujú všelijaké podvodné vlastne povolenia. Ilyen Forbes címlapokat mutogatnak. Ukazujú titulné stránky Forbesu. És te, mint átlag ember, honnan a szarból tudod, hogy ez most igaz vagy nem igaz? A človek proste, ktorý si žije svoj život, odkiaľ má vedieť, či je to pravda alebo nie. És az a baj, hogyha a Forbesnak elég pénzt fizetsz, akkor kiraknak kitrakjuk ki a Forbes címlapot. A pravda je, keď zaplatíme dosť peňazí Forbesu, tak nás tam capnú na prvú stránku. Címlapon, mint kriptokirálynak, kriptokirálynak. A budeme tam svietiť. Hát az a baj, értitek, és az átlag embert ezzel meg lehet zavarni. Hát akkor hogyan döntsem én el, hogy hova szabad nekem egyáltalán pénzt rakni? Hova? A teda priemerný človek je veľmi ľahko zavediteľný a teda ako sa ja mám teraz rozhodnúť, či je to dobré alebo nie. És ezek az átverések már olyan szintig eljutottak, hogy egyszerűen az államok azt mondták, hogy ezt már nem lehet szó nélkül hagyni. A tieto podvody sa vlastne rozmnožili už natoľko a išli do takej hĺbky, že už štáty si povedali, že ďalej to nemôžeme dovoliť. Hiszen annyi pénz pörög a kriptokban, mint a bankokban vagy a biztosítókban. Pretože v tom kryptosvete sa už točí toľko peňazí ako v bankovej sfére. Na most, ha ennyi pénz pörög, akkor ezt már illene szabályozni. A keď sa tam točí toľko peňazí, tak už by bolo na mieste, aby sa to korigovalo. Főleg úgy, hogy 100-ból 99 az átverés. A hlavne kvôli tomu, že zo 100 prípadov 99 bolo podvodov. És ezt az Európai Unió 2023. május 31-én elfogadta, tehát a rendelet megszületett. A Európska únia sa teda rozhodla
31. mája 2023, že to ideme regulovať. Ez a MiCA azt jelenti, hogy Markets in Crypto Assets. Takže bolo to prečítané, to je MiCA, skrátka. Tehát ez a kriptopiacot szabályozza. Bude to teda regulovať kryptotrh. Tehát most ezt nem akarom még egyszer elolvasni, hogy miért szükséges a MiCA, egyszerűen azért, hogy a fogyasztókat védjék. Takže nebudeme to celé čítať, ale v podstate MiCA je dôležitá kvôli tomu, aby chránili spotrebiteľa. Tehát leegyszerűsítve, hogyha én egy ügyfél vagyok, keď ja som klient, fel tudok menni és meg tudom nézni az adott cégnek, van engedélye, vagy nincs. mám možnosť sa pozrieť, či tá firma, ktorá ma oslovila, či má svoje povolenie alebo nemá. Mint hogy meg tudok nézni egy bankot, hogy az fenn van-e a nemzeti bankok oldalán. Takže môžem si aj banku skontrolovať, či je na stránke Národnej banky zaznamenaná. Vagy a biztosítókat is meg tudom nézni, hogy melyik hivatalos, melyik nem hivatalos. Alebo poisťovne, ktorá je a ktorá nie je pravá. Tehát ez a MiCA, ez leegyszerűsíti ezt az egész folyamatot. A táto MiCA bude zjednodušovať celý tento proces. És akkor majd két helyen kell nagyon figyelni, most ez az egyik hely, ahol nagyon érdemes figyelni. Na dvoch miestach bude treba potom dávať pozor, teraz to je prvé miesto, kde je dôležité, aby ste dávali pozor. Hogy hogyan tudják, vagy akarják kijátszani a csaló cégek a MiCA engedélyt. To je jeden z dôvodov, je, akým spôsobom chcú tie podvodnícke firmy vlastne aj tú MiCu nejakým spôsobom preelstiť. Mert ezek a Forbes címlapon szereplő kriptokirálynők azért nem olyan hülye emberek. Pretože tí, čo sa dostali, tí kryptokráli na všelijaké Forbesy, to nie sú hlúpi ľudia. Ezek próbálják ezt kijátszani, a MiCA-t is próbálják kijátszani. Snažia sa teda obísť tú MiCu. Az egyik nagy, mondjuk ez leggagyibb kijátszás. Ako najhlúpejšie, to, čo robia, je, hogy azt mondják, hogy ők tulajdonképpen nem is kriptovalutát árulnak. Že vlastne tvrdia, že oni nepredávajú kryptovaluty. Ők oktatási csomagot árulnak, ale školiací program. És ajándékba adják a tokeneket. A tokeny dávajú zadarmo ako darček k tomu. Hát ha veszel 50 000 euróért oktatási csomagot, takže keď kúpiš za 50 000 eur výukový program, amely nem tudom mit tanítanak, nevieme čo učia, čo vyučujú, akkor ingyen ajándékba kapod a tokent. Tak dostaneš zadarmo tokeny. Tehát nincs itt semmi látnivaló, ez nem MiCA ügy. Takže tu nie je čo vidieť, to nie je MiCA. Ez egy oktatási ügy. Je to školiaci program. De ezt már nem verik használni egyébként, ez már nagyon gagyi. Už toto akože je na hrane a už to prestávajú používať. A leggyakoribb az, hogy NFT-t kell vásárolni. Najčastejšie je to, že treba nakupovať NFTčka. Ugyanis a MiCA rendelet az NFT-ket nem szabályozza. Pretože MiCA NFT nebude regulovať. Ugye az NFT-k ezek az ilyen digitalizált ilyen dolgok, ilyen képecskék. NFTčka sú digitalizované vlastne dokladovanie pravosti, čohokoľvek. Egy egyedi kép, ami fenn van a blokkláncon. Je to jednoduchý obrázok, ktorý je umiestnený na blockchain a nedá sa proste kopírovať len. Ez jellemzően egy primitív dolog. Je to primitívna záležitosť. Ezt nem szabályozza a MiCA. A na toto teda nie je regulácia MiCA. Tehát akkor NFT-t kell vásárolni. Takže treba nakupovať NFT. Tehát ha ilyet látsz, menekülj! A keď také vidíš, utekaj. És a tokeneket ingyen kapod. A tokeny zase dostávaš zadarmo. Tehát ha a tokennel bármi gond van, keď s tokenom je akýkoľvek problém, mehetsz a sóhivatalba reklamálni. Sóhivatal? Sóhivatalba. Hát a sóhivatal. Môžeš ísť reklamovať kam chceš. Na lampáren, tak. Hiszen az NFT-t vetted meg, azt meg ugye megkaptad. Pretože NFTčka si kupoval a ty si dostal. Ott van az a kis majom a te walletedbe. Tam máš vo svojej peňaženke takú opicu. Az csak a tiéd. A to je len tvoja. Örökre. Navždy. Jó? Tehát ez az egyik ilyen kijátszás a MiCA-nak. To je taká prvá kľúčka. A másik, hogy a MiCA rendelet az nem szabályozza a decentralizált kriptovalutákat. A MiCA nebude vlastne upravovať decentralizované kryptovaluty. Tehát ugye a legtipikusabb példa, hogy a Bitcoin az ugye egy decentralizált kriptovaluta. A príklad je Bitcoin, ktorý je decentralizovaný. Annak nincs egy tulajdonosa, egy cég. Nemá jedného vlastníka alebo nejakú firmu, ktorá to vlastní. Azt ugye egy nagy számítógépes hálózat üzemelteti. Bitcoin v podstate prevádzkuje obrovská sieť počítačov. És az úgy mondjuk, hogy az decentralizált, tehát nincs egy központi ember, aki azt mondja, hogy na ő a Bitcoin tulajdonosa, vagy a cég, tehát nincs ott egy ilyen. Takže je to decentralizované, lebo nevieme určiť, že tuto konkrétne, ja neviem, ako Jožko je majiteľom Bitcoinu. Ezért, ami 100% decentralizált, a čo je na 100% decentralizované, mint például a Bitcoin,
ako napríklad Bitcoin, azt nem szabályozza a Mika. to nebude Mika upravovať. Ezért mit mondanak a csalók? A čo povedia tí podvodníci? Hogy mi egy decentralizált termék vagyunk. Budú sa oni teda považovať za decentralizovaný produkt. Tehát ránk nem vonatkozik a Mika. Na nás sa to nevzťahuje. Tehát ezek a rohadt mafiózók, A títo mafiózovia, onnan lehet tudni, hogy valaki egy rohadt mafiózó. tak sa to dá rozoznať, že to je taký hnusný mafiózo, Nincsen Európai Uniós cége. nemá firmu v Európskej únii. Minek kellene neki? Na čo by ju mal? Hiszen ő NFT-t árul, meg decentralizál. Lebo predáva NFTčka a je decentralizovaný. Nincs az Európai Unió bankszámlája. Nemá v Európskej únii bankový účet. Hiszen a mafiózóknak nem szoktak bankszámlát nyitni az Unióban. Pretože v únii takýmto ľuďom neotvoria bankový účet. És természetesen nincs uniós engedélyese. A samozrejme, že nemá žiadne povolenia v Európskej únii. Hiszen neki nem kell. Lebo on nepotrebuje. De a lényeg, hogy megértsük a Mikát leegyszerűsítve. A aby sme pochopili Miku úplne zjednodušene, Ha valaki pénzt akar tőled elkérni, keď od teba chce ktokoľvek peniaze zobrať, legyen az euró, vagy valamilyen kriptovaluta. nech sú to eurá alebo akékoľvek kryptomeny, Tehát utalj nekem bitcoint, presuň ku mne nejaké bitcoiny, USDT tedört, predaj mi USDčka, mert az neked hű, de jó lesz. lebo z toho budeš mať neviem aký profit. No ahhoz már Mika engedély kell. K tomu už potrebujeme Mika povolenie. Hát én oda megyek bárkihez, hogy adjál nekem pénzt, és előadok egy sztorit, Lebo keď prídem ku komukoľvek, daj mi peniaze a ja ti za to predám nejaký príbeh, ahhoz engedély kell. k tomu treba povolenie. Akkor is, ha azt hazudom, hogy NFT, meg akkor is, ha azt hazudom, hogy decentralizált. Aj keď budem klamať, že je to NFTčko alebo že je to decentralizované, potrebujem povolenie. Ezt értitek? Je to takto zrozumiteľné? Ez nagyon-nagyon fontos. Tehát ez a legfontosabb. Ez az egyik nagyon fontos, amit el akartam mondani. És akkor a Mikából itt egy ilyen rendelet, most egy jogszabályt elemzünk. Teraz vlastne z tej Miky niečo vyberieme vonku. Tehát le van írva a Mikába feketén-fehérre, hát ezt most ezt nem akarom lefordítani, az a lényeg, hogy a Mika nem azt nézi, hogy te minek hazudod. Mika teda popísala všetky tie veci, ale Mika nebude sledovať to, že čo budem klamať o tom, čo robím. Hanem az, hogy ez konkrétan micsoda, tehát konkrétan mi történik. Ale oni konkrétne skontrolujú, že čo sa vlastne deje v tej mojej činnosti, ktorú vykonávam. Tehát, hogyha én ugye nekem, hogyha hitelt akarnék adni, akkor nekem banknak kéne lennem, ugye? Keby som chcel poskytovať úvery niekomu, tak by som musel byť bankou. De én még egy uzsorás vagyok. Ale ja som úžerníkom. Havi 10%-ra adok uzsorát. Dám vlastne ti úžernícky úver za 10% mesačne. Ha nem adod vissza, meghal a családod. Keď nevrátiš, zomrie ti rodina. Tehát ez illegális, ugye? Toto je ilegálne. Tehát én nem azt mondom, hogy uzsorás vagyok, A ja teraz nehovorím, že som úžerník, hanem nem tudom, kreatív pénzügyi tanácsadó. ale som kreatívny finančný poradca. De a törvény nem azt nézi, hogy én minek hazudom magam, Ale ten zákon nebude sledovať, že čo o sebe ja tvrdím, hanem hogy én mit csinálok valójában. ale čo skutočne robím. Én egy uzsorás vagyok. Ale egy som mafió. skutočne úžerník, pretože robím, rozdielam ľudí. És hiába mondja valaki azt, hogy NFT-t árul vagy decentralizált, A darmo, že bude tvrdiť o sebe, že predáva NFTčka alebo je decentralizovaný, hogyha ott valaki pénzt akar valakitől így kiudvarolni, pretože keď niekto od kohokoľvek chce peniaze za nejakým účelom vytiahnuť, az a Mika hatája alá tartozik, pont. už patrí pod teda sledovanie Mika a musí mať to povolenie. Külön itt el van magyarázva, csak ezt most nem akarok itt jogászkodni. Takže je to presne vysvetlené, ako to funguje. És akkor nem tudom, hogy Szlovákiában hogy mennek a büntetések, Magyarországon nagyon aktív a Magyar Nemzeti Bank. Nevie na Slovensku, ako u nás funguje vlastne trestanie takýchto vecí, ale v Maďarsku už Národná banka je veľmi tvrdá a A Magyar Nemzeti Bank mindenkitől próbál pénzeket beszedni, büntetnek, mint az állat. A práve z tohoto dôvodu Maďarská národná banka sa snaží všade všetko, čo sa dá pokutovať, lebo takýmto spôsobom sa dostávajú k peniazom. Például ezt az ilyen pilóta játékot, ez is ilyen NFT hülyeség, mindegy Falcon a neve egy név nélkül. Aj toto je nejaké lietadlo a tiež pod názvom Falcon funguje. 1,5 milliárd forintra büntették meg. A tam bola pokuta 1,54 miliardy forintov. Az most nem tudom, 400-zal kell osztani. Videli 400 a máme eurá. Vagy most már 410, hogy beszélhetünk. Možno za tých 5 minút už je 410.
Tehát, hogy itt nagyon komoly büntetésekre tudnak számítani a cégek, akik engedély nélkül tevékenykednek. Takže firmy už by sa mali začať báť, ktorí robia niečo nečestné, že budú veľmi, veľmi tvrdé postihy. De nem csak a cégek tudnak komoly büntetésekre számítani, Ale nie len firmy sa musia báť takýchto postihov, hanem te, a tanácsadó, ale každý z nás, kto niekomu niečo odporúča, hiszen a cégek nagyon ügyesek, mert elbujkálnak a brit Virgin szigeteken, pretože firmy tie sú veľmi šikovné, oni sa schovajú na nejakých ostrovoch te meg kiállsz és itt tartasz egy büntetést, a my tu stojíme vpredu a robíme predstavenia, amit valaki fölvesz, ktoré niekto natočí aztán mehet a büntetés, mert hogy te neked nincs Mika engedélyed mondjuk. a môže prísť vlastne pokuta, pretože nemáme Mika povolenie. Vagy a Facebookon hirdetsz valamit, valami ilyen mavit, vagy ilyen PLC útját. Alebo na Facebooku proste zdieľame niečo, čo nie je úplne v poriadku. Megbüntetnek. Nem tudom Szlovákiában, hogy mennek. Magyarországon kőkeményen büntetnek. Neviem na Slovensku ako, ale už v Maďarsku aj za toto sú postihy, keď zdieľame takéto veci. Én, aki már 7 éve engedéllyel rendelkezek elő-hátul, A ja, čo už 7 rokov vlastne pracujem tak, že z každej strany mám povolenia na všetko. most kaptam levelet A teraz som dostal vlastne list z Maďarskej národnej banky. Itt ecsetelték, hogy miben kéne javítanom a kommunikációmon. A popisujú, že čo by mal upraviť na svojej komunikácii. Mert hogyha még mondok ilyeneket, Lebo keď ešte budem vyhlasovať také de semmi meredek dolgot nem mondtam, csak nem mondtam, hogy akár, meg mit tudom én. Ale vlastne nič také som, čo by mohlo byť trestné, nehovoril, len proste je to o slovíčkárení. A büntetési tétel 250 eurótól 5 millió euróig terjed. A vlastne pokuta za takéto niečo je od 250 až do 5 miliónov eur. Tehát vigyázz, Takže dávajme si pozor. már nem a blogbennel. Teraz nie v spojitosti s Jó, blogbenom. mondjuk itt is meg vagy mit szabad mondani, mit nem. Tehát itt is. Aj tu je vlastne dané, že čo môžeme a čo nemôžeme povedať. De ha te egy Mika engedély nélküli céget promotálsz, Ale keď ty budeš robiť promóciu akejkoľvek firme, ktorá nemá povolenie MiCA, és hiába mondod azt, hogy ez csak NFT meg a decentralizált, darmo budeš vyhlasovať, že to je len NFC alebo je to decentralizované, úgy megbüntetnek, hogy attól kódolsz. pokuta môže prísť taká, že proste človeka to odrovná. Tisztul a piac, Čistí sa trh, új szakma születik. vzniká vlastne nová profesia. Tehát ha te vagy a barátod, akar-e olyat, hogy a saját arcoddal rabolsz a mafiózóknak pénzt? Akarsz-e ilyet? Tehát adod-e az arcodat, mert te adod az arcodat, és te lopod el a pénzt a mafiózóknak, akik a Brit Virgin szigeteken futnak? Že či my teda sa vieme vžiť do tej úlohy, že sa postavíme pred ľudí, my získavame pre tých mafiózov, ktorí sú schovaní niekde na ostrovoch, peniaze a sme stále vystavení vlastne tým pokutám. Tehát, hogy akarod-e te elvinni a balhét? Chceš ty byť ten človek, ktorý si to všetko odnesie? Mert egyébként a bírságot is te fogod kapni. Pretože aj tá pokuta príde tebe, nie im. Mert a Brit Virgin szigeteki bujkálók nem tudják megbüntetni. Lebo tí, čo sú na tých všetkých ostrovoch panenských, tak tam pokuta nedojde. Nem beszélve le akarod-e magad járatni egy életre. A ďalšia vec je, že či teda chceme urobiť takú blamáž, aby sme na celý život skončili. Egyébként Magyarországon már magát az értékesítőket is szabályozzák, nem csak a cégeket. Mimochodom v Maďarsku teda už sú regulovaní aj samotní predajcovia. Szlovákiában ez még nincs, hál' Isten, Na Slovensku zatiaľ ešte nie je, de várható, hogy itt is az értékesítőket is beszabályozzák. ale môžeme očakávať, že budeme musieť takisto, ako sú poisťovací a podobne, byť regulovaní. Mint ahogy biztosítási ügynök is engedélye lehet lenni, meg banki ügynöknek is Szlovákiában gondolom én. Igen. Tak ako keď chcem pre banku robiť alebo pre poisťovňu, musím mať skúšky v Národnej banke. Hát most ez a Magyar Nemzeti Banknak a szervezete, Štruktúra Maďarskej národnej banky, gondolom a szlovák is hasonló. aj slovenská je asi rovnako. Ez a fele csak azért van, Celá tá pravá strana hogy a pénzeket beszéljék. je o tom, aby peniaze získali pre Národnú banku. Na, eddig voltak a rossz hírek. Takže doteraz to boli zlé správy. Hát, vagyis ez nem rossz hír, ez a konkurenciának rossz hír. Ani to nie je pre nás zlá správa, to je pre konkurenciu zlá správa. Tehát lehet törvényesen is rockstar jövedelmeket keresni, ez a lényeg. A dôležité je to, že dá sa aj zákonne zarábať vlastne na úrovni rokových hviezd. Összefoglalva, Mika rendelet az miket szabályoz. A teraz zhrnieme vlastne, že MiCA čo všetko bude regulovať.
hosszasan leírva, hogy milyen követelmény kell egy céghez, hogy engedélyt kapjon. Veľmi široko je popísané, že aké sú podmienky, aby firma mohla vyhovieť. Szabályozza a stablecoinokat és az eszközfedezetű coinokat. Upravujú sa vlastne stablecoiny a coiny, ktoré sú kryté tovarom alebo niečím. Hej. Pénzmosás és terrorizmus finanszírozás elleni ilyen szankciók vannak benne. Sú tam sankcie proti praniu špinavých peňazí a podobne. Fogyasztóvédelem. Ochrana spotrebiteľa. És a felügyelet és a végrehajtás. A hlavne je tu ten dohľad a vlastne už tá výkonná moc, kde sú pripravení na to, aby tie pokuty skutočne boli. És ezt a témát elemzi 525 oldalon keresztül. A toto je rozobraté na 525 stranách. Ez konkrétan annyi oldal. Presne toľko strán má Mika. Én ezt legalább 3-szor elolvastam. Ja som to asi 3-krát už prečítal celé dookola. Mert először rohadtul nem értettem. Na prvýkrát som vôbec nerozumel. Utána meg lassan olvastam el. Potom som veľmi pomaličky čítal. Most meg már elfelejtettem és újra olvastam. Teraz som to zabudol, tak čítam to zás. És a július 1-e az most egy nagyon komoly határidő, tehát 2025. július 1. A teda 1. júl 2025 je veľmi dôležitý dátum. Mivel ugye kötelező a Mika mindenkinek, aki kriptot akar promotálni. Keďže Mika bude povinná úplne pre každého, kto chce v tomto kryptosvete čokoľvek ponúknuť. Ez egy óriási lehetőség. Je tu jedna obrovská príležitosť. Azért, mert az emberek keresik a pénzüknek a helyét. Pretože ľudia hľadajú miesto pre svoje peniaze. Ugye bankba rakod a pénzedet? Hát semmi a betéti kamat. Čo, dáš do banky svoje peniaze, ako čo na tom získaš? Aké úroky sú tam? Vannak ugye az államkötvények, nem tudom, Szlovákia mennyi az államkötvény kamata? Aký máme úrok tuto na štátnych dlhopisoch na Slovensku? 2% lehet? 2-3%? A 2 asi však. No. Magyarországon 6,7% azt hiszem. Aj v Maďarsku je to 6-7. De ugye Magyarországon kurva nagy az infláció. Ale tam je obrovská inflácia. Tehát még így is mínuszban vagy. Aj tak si v mínuse. A lényeg, hogy az se egy túl izgalmas dolog ez a magyar államkötvény. Takže ani tie štátne dlhopisy nie sú nejak veľmi zrušujúca záležitosť. A kriptó az izgalmas, csak eddig nem volt szabályozva. A krypto to je zrušujúca vec, ale nebolo to regulované doteraz. Meg egy komoly embernek azért nem volt túl jó statisztika, hogy 100-ból 99-szer elbukod a pénzedet csalás miatt. A vlastne ľudia nemali tú predstavu o tom, že zo 100 prípadov 99 prídem o svoje peniaze. Tehát állítom, hogy ez az idei legnagyobb dobása, ez a Mika engedélyes. A ja dneska tvrdím, že to, čo v tomto roku nás môže postihnúť, je to najlepšie, čo sa môže stať, a to je práve tá Mika, že vstúpi do platnosti. Itt még lesz két fontos díj, és akkor befejeztem ezt a Mikát, mert látom, hogy fáradtok. Tu ešte budú 2 body a končíme s Mikou, lebo vidím, že už je to únavné. De ezt érdemes tudni, hogy képben legyetek. Ale je to dôležité vedieť, aby sme boli v obraze. Tehát ugye vannak a kriptovaluták. Teda sú kryptovaluty. Na most ugye a Mika az háromféle kriptovalutát mutat be. A Mika vlastne predstavuje, alebo áno, hovorí o 3 rôznych kryptovalutách. 3 csoport van, mondjuk úgy. Sú tu 3 skupiny. Vannak az elektronikus pénztokenek. To sú elektronické peňažné tokeny. Ami tulajdonképpen olyan, mint a USDT Tether. To sú ako USDT. Tehát az tulajdonképpen dollár, csak kriptoformában. Je to dolár, ale je to v elektronickej forme. Azt ugye értitek, hogy nem kap mindenki lehetőséget arra, hogy kriptodollárt hozzon létre. To asi chápete všetci, že nedostane každý príležitosť, aby teraz vydal kryptodoláre. Az olyan, mint hogyha neked lenne egy pénznyomdád, nyomtathatná eurót. To je ako keby si mal vlastne tlačiareň peňazí a mohol by si eurá tlačiť. Tehát ez egy nagyon komolyan beszabályozott dolog, hogy ki az, aki elektronikus pénztoken tud kibocsájtani. Takže toto je veľmi presne určené, že kto je ten, kto môže vydávať kryptomeny elektronické. Tehát leegyszerűsítve ez kb. Egy ilyen banknak kell lenni, kb. K tomu, aby sme to mohli robiť, tak minimálne banka by sme mali byť. Ugye az USDT Tetherrel az a gond, a problém s USDT Tetherom, hogy valószínűleg nincs mögötte annyi dollár, mint amennyit nyomtatnak belőle. Je pravdepodobne vlastne situácia, že nie je tam toľko dolárov, koľko sa toho tlačí. Ez egy nagyon nagy probléma. A je to veľký problém. Ha mindenki be akarná váltani, akkor nem lenne... Pretože keby to každý chcel zameniť, hej, za hotovosť, tak nie je. Az Európai Unióban egyébként ki is vezetik az USDT Tethert, és nem kap az életbe semmi engedélyt.
A v Európskej únii vlastne toto končí a nedostanú MiCA povolenie. Tehát leváltják más ilyen stablecoinra. Bude to zamenené na iný stablecoin. Persze, hogyha megszerzi a MiCA engedélyt, akkor persze jó lesz, de nem úgy néz ki, hogy... Keby získali MiCA povolenie, tak bolo by to dobré, ale nevyzerá to tak, že získali. Ez az egyik típusú kriptovaluta, ez az elektronikus pénztoken. Takže to je prvý typ kryptovaluty, tie elektronické peniaze. A másik típusú, ez az eszköz alapú token. A vlastne ten druhý typ, to sú vlastne tokeny kryté čím? Hodnotou. Tak, že majú za sebou niečo. Az eszköz alapú token, amögött van valami kézzel fogható dolog. Je tam niečo, čo viem chytiť proste. Tehát van mögötte ingatlan mondjuk. Nehnuteľnosť tam môže byť, alebo niečo podobné. Hát ha nekem van ilyen tokenem, akkor én résztulajdonos vagyok mondjuk egy ingatlanban. To znamená, keď ja takýto token vlastním, tak som spoluvlastníkom nejakej nehnuteľnosti. Vagy van mögöttem mondjuk aranyletét. Alebo môže tam byť zlato. És akkor, ha van olyan tokenem, akkor én aranytulajdonos vagyok. A keď takýto token vlastním, tak časť toho zlata je moja. És be tudom váltani a tokent igazi aranyra, ha akarom. A viem svoje tokeny zameniť na skutočné zlato, keď chcem. Mert mondják azt ilyen nagy régi módi befektetők, hát a kripto egy hülyeség. Lebo tí starovodní vlastne investori hovoria, že krypto to je blbosť. Hiszen nincs mögötte semmi. Lebo nemá za sebou nič. Na az eszköz alapú token mögött pontosan ott van az adott érték. Ale tieto tokeny práve majú za sebou tú hodnotu, pretože sú niečím kryté. Csak a blokkláncon működik. A rozdiel je ten, že to funguje na blockchaine. Tehát sokkal egyszerűbb, hogy most nem kell idehoznom egy ilyen aranytömböt, hogy odaadjam neked. A je oveľa jednoduchšie, že nemusím sem ťahať teraz kocku zlata, aby som ti ju odozdal. Amit ma jól ellopnak útközben. Čo je dobré, keď mi ju ukradnú cestou. Mindaz, hogy a walletemből utalok neki egy olyan tokent, ami mögött ugyanúgy ott az arany. Takže oveľa jednoduchšie, že z mojej peňaženky presuniem takéto tokeny a je to rovnako zlato, ako keby som to mal. És a harmadik kategória az a neve, hogy eszköz alapú token és elektronikus pénz tokentől eltérő kriptovaluták. A tá tretia kategória je tá, ktorá sa odlišuje od týchto, ktoré sú kryté hodnotovo. Tehát ez az egyéb. To sú teda iné. Tehát összes ez a háromféle kriptovaluta van itt az Európai Unióban, a MiCA rendelet ezt a hármat szabályozza. A tieto tri druhy vlastne kryptovalút budú regulované v Európskej únii, vďaka MiCA. Tehát ezek a termékek, ez a portéka. To sú vlastne produkty, to je to, o čom sa tu bavíme. Mint egy boltba bemész, és akkor van tej, meg kenyér. To je ako keď vojdem do obchodu a mám tam mlieko a chlieb a čokoľvek ďalej. Ez a termék. To je produkt. És akkor vannak a kriptoeszköz szolgáltatók. A potom sú tu vlastne poskytovatelia služieb v kryptosvete. Akik ezeket a kriptovalutákat kibocsátják. Tí, ktorí vydávajú takéto kryptovaluty. Lehet ott náluk tárolni. Je možné tie kryptovaluty u nich uskladňovať. Vagy tőzsdék, ahol tudsz trédelni. Alebo môžeme sa baviť o burzách, kde vieme obchodovať. Tehát a kriptoeszköz szolgáltatók, mint például a Blockben. Ako napríklad Blockben, hej, tiež je jeden z takýchto poskytovateľov služieb. Ugye ez ennek az iparágnak a csúcsa, ez a kriptoeszköz szolgáltató. A toto je vlastne špička tohto odvetvia, poskytovateľ služieb v tejto oblasti. Tehát mi vagyunk a bolt, nagy pláza. My sme ten veľký obchod, my sme tá pláza. Ahol lehet kapni mindenféle csecsevecsét. Kde si môžeme vybrať z mnohých rôznych vecí. Sőt, a kriptoeszköz szolgáltató létre tud hozni tokeneket. A čo je dôležité, poskytovateľ týchto služieb, on môže aj vydávať takéto tokeny. És a kriptoeszköz szolgáltatáshoz egyébként nem kell elvileg olyan nagy dolog. A nie je to zase až taká komplikovaná vec. Egy olyan cégnek, mint a Blockben, neki 125 000 euró minimum tőkére van szüksége. Firma ako Blockben tak potrebuje minimálne 125 000 eur k tomu. Tehát itt nem a pénz a probléma. Tu nie je problém s peniazmi. Hanem az az iszonyatosan sok szakmai megfelelés, ami kell ehhez, hogy valaki MiCA engedélyt kapjon. Ale to, čomu všetkému musí tá firma vyhovieť, aby tú MiCA vôbec mohla získať. Aki tőzsde akar lenni, tehát tőzsde. Ten, kto chce byť ako burza, annak 150 000 euró minimum követelmény. Ten už musí mať minimálne 150 000 eur. Tehát az se egy nagy összeg egy tőzsdének. Ani to nie je veľká firma pre nejakú burzu. Ott is az a nehéz, hogy megfeleljenek annak a sok-sok feltételnek. Aj tam je to ťažké, aby vyhoveli všetkým tým podmienkam. Csak ez azért, hogyha tudjátok. Toto je preto dobré vedieť. Ha valaki odajön hozzátok valami mafiózó hülye állat. Pretože keď sa stretnete s takým nejakým mafiózom, čo vám bude vysvetľovať. Fektes be a mit tudom én milyen fasságba. Daj svoje peniaze do tohoto alebo do tamtoho.
Akkor van Mika engedélye? Tak stačí sa opýtať, máš povolenie Mika? Ó, nincs, mert nekünk nem kell. Nie, lebo my nepotrebujeme. Mi decentralizáltak My vagyunk. sme decentralizovaní. Meg ez amúgy is NFT. A inak je to aj tak NFTčko. Én meg megkérdezem tőle, A ja sa ho opýtam, bazd meg az én pénzem kell, ty chceš moje peniaze? és neked nincs 125 000 eurót, A ty nemáš 125 000 eur? meg egy jó ügyvéded, A dobrého právnika? menj a faszba. Chod si po svojom. De ezt komolyan mondom, hogy tehát aki pénzt akar tőlünk beszedni, ez megugorható, tehát ez nem egy lehetetlen dolog. A teraz ale úplne vážne hovorím, kto od nás bude chcieť na čokoľvek peniaze, toto, keď nemá, Aki ezt nem tudja teljesíteni, az itt el lesz lehetetlenítve az kto unió. toto nevie absolvovať a získať, tak jednoducho skončil na tomto trhu. Ha a céget nem is tudják megbüntetni, mert a Brit Virgin szigeteken van, Keď sa firma nedá nejakým spôsobom postihnúť, lebo je niekde na Panenských ostrovoch, de valaki csak beszél róla. ale niekto o tom bude rozprávať, Különben honnan tudnának róla? inak ako by sa o tom ľudia dozvedeli. Egy Facebook hirdetés, egy előadás, Hej, egy na Facebooku niečo dáme zdieľať, bude nejaká prednáška. SMS čísz, egy Messenger üzenet. Stačí, že napíšeme SMS-ku, cez Messenger niečo napíšeme. Kifényképezzem, beküldöm a hatóságnak. A ja si to odfotím a pošlem to na úrady Puf, megy a büntetés. a už ide pokuta. Mert nincs 125 000 eurója, meg Lebo egy ügyvédje. nebolo tam 125 000 eur a vybavovanie vlastne tých. És ehhez nem kell nagy ész, hogy megnézzük, hogy hol vannak ezek nyilvántartva. No a netreba k tomu byť nejaký úplne múdry, aby sme sa pozreli, kde všade sa to dá zistiť. Ez az ESMA nevezetű cég, az, aki ezeket nyilvántartja. Teraz je tu spoločnosť s názvom ESMA, ktorá vlastne dohliada na to, kto každý má vlastne povolenie. Ez az Európai Unió azon szervezet, aki ezeket felügyel és nyilvántartja. A je to vlastne spoločnosť, ktorá je zriadená Európskou úniou, aby sa sledovalo, kto má a kto nemá povolenia. Felmentek az ESMA honlapjára, Stačí ísť na domovskú stránku ESMA és látjátok, hogy melyik eszközalapú tokennek van engedélye, a budeme vidieť presne, že ktorý typ tokenu vlastne má povolenie, alebo ktorá firma ho má, melyik elektronikus pénztokennek van engedélye, ktoré tokeny elektronické majú povolenia, melyik kriptoeszköz szolgáltatóknak van potom engedélye. ktorý poskytovateľ služieb v kryptosvete má povolenia, Itt lesz majd ugye a blogban. tu bude aj blockchain, Ugye az egyéb tokeneket is itt látjátok. aj tie ostatné vidíme tam. És az E pont a kedvencem. A posledný bod je môj obľúbený, A fekete lista. to bude čierna listina. Ahol kifejezetten oda van írva, hogy kik azok, akik valószínűleg csalók, akármi. A vyslovene je to tam napísané, ktorí sú tí, ktorí sú podvodníci a proste nie je niečo v poriadku. Oda jön a barátod, Príde kamarát, hogy NFT-t árul decentralizáltan. predáva NFTčka, je decentralizovaný, Semmi gond. nič sa nedeje, ESMA. otvoríme si ESMu, Ha fenn van a fekete listán, ak je na čiernej listine, akkor ez egy elég kellemetlen tak beszélgetés. je to dosť nepríjemné. Kik azok a kriptoeszköz szolgáltatók, akik már kaptak A engedélyt? ktorí sú tí poskytovatelia služieb, ktorí už dostali? Ez az összes. To sú všetci, ktorí to dostali Jelenleg. momentálne. Hát amiket ismerhettek, az mondjuk a Crypto.com, To, čo môžeme poznať, je Crypto.com, OKX tőzsde kapott már engedélyt. OKX, OKX. OKX, burza dostala povolenie. Érdekes módon például a Binance még nem kapott engedélyt. Napríklad Binance ešte nemá povolenie. Tehát ők egy olyan nagy cég, ők ugye a világ legnagyobb kriptotőzsdé, a Binance, A Binance je najväčšia vlastne kryptoburza na svete a és mennek ki a kamionok Litvániába vinni a sok papírt, a hogy bebizonyítsanak mindent, vezú všetko do Litvy, proste, aby dokladovali, ako veci fungujú u nich. de legjobb tudásom szerint még az engedély kérelmet sem tudták beadni sajnos. Ale podľa mňa, podľa toho ako viem, ešte ani len nevedeli podať žiadosť o povolenie. Tehát könnyen meg lehet, hogy a Blockbennek előbb lesz Mika engedélye, mint a Binance-nek. Ale ľahko sa môže stať, že Blockchain bude mať skôr povolenie Mika ako Binance. De már jelen pillanatban is 19 szolgáltatónak van engedélye. A momentálne je to 19 poskytovateľov, ktorí už majú povolenie. Jó? És akkor ez a mondat, ami itt ennek az egésznek a lényeg, és akkor befejeztem ezt a blokkot, azt hiszem. Takže ešte táto veta a tento blok skončíme. Ezt így fordítsuk le együtt. Aha. Szinte végtelen tőke van a befektetőknél. Dá sa povedať, že nekonečné množstvo peňazí je u investorov.
Kisbefektető, nagybefektető és intézményi, tehát céges befektető. To sú malí investori, veľkí investori a firemní investori. De eddig túl nagy volt a bizonytalanság. Ale doteraz bolo veľmi veľká neistota. Ezért nem mertek kriptóba tenni jelentős pénzeket. A práve z toho dôvodu zatiaľ nemali odvahu dať do kryptomien svoje peniaze. Eddig. Doteraz. Ez megváltozik örökre. Toto sa teraz zmení navždy. Hiszen egy új szakma születik. Pretože vzniká vlastne nová profesia vďaka tomuto. A BlackRock a világ egyik legnagyobb befektető cége. BlackRock je jedna z najväčších investičných spoločností na svete. Azt mondja, hogy 2000 milliárd dolláros piac a tokenizáció. A hovorí o tom, že tokenizácia je trh obrovský 2000 miliárd dolárov vlastne. Tehát a Blockben tulajdonképpen ezt képviseli a Blockben cég. Takže v podstate Blockben znamená to, čo sme si doteraz vlastne povedali. A Blockben lesz az Európai Unió legerősebb és legstabilabb platform szolgáltatója. A Blockben bude najväčšia a najsilnejšia spoločnosť Európskej únie, ktorá bude teda poskytovateľom služieb na kryptosvete. No, ilyet például nem mondhatok. Hogy? Ilyet például nem mondhatok. A toto by som nemal hovoriť. Hát a Magyar Nemzeti Bank megbasz. Pretože Maďarská národná banka má už upozornenie. Akár Ale a Blockben lehet. napríklad Môžem že aj Blockben by mohol byť najväčšou firmou. Nemôžem vyhlásiť, že bude. Vagy én mélyen hiszek abba, Alebo ja hlboko verím v to, de ez az én privát hitem és véleményem, a je to môj vlastne súkromný názor, že to tak bude, hogy a Blockben lesz a legnagyobb. že Blockben bude najväčšou És akkor ez spoločnosťou. már lemehet. A toto už môže ísť na záznam. Ugye a Blockbennek milyen termékei vannak jelenleg? Takže aké má Blockben momentálne produkty? Ugye van a Blockstock, ami a platform tokenjük. Je tam Blockstock, čo je vlastne platformový Ezt token. ugye a tőzsdén lehet adni-venni. Na burze sa s tým dá vlastne predávať a nakupovať. Van a Blocknote termékük, ami a 100% arany. Blocknote, čo je 100% zlato. Tehát ez az a tokenizációról beszéltünk. Hovorili sme o tej tokenizácii. És ugye jelenleg a Corona X-szerünk az a Holoverse token. A to, čo je dneska vlastne taká najhorúcejšia vlastne naša vec je Holoverse token. A szünet után, ami nem sokára lesz, erről fogok beszélni. A po prestávke, čo za chvíľku nasleduje, budeme hovoriť o tomto. És abban a pillanatban, hogy megkapja a Blockben a MiCA engedélyt, A v momente, keď Blockben získa MiCA povolenie, ezt is majd kivágjuk, mert lehet, hogy nem abban a pillanatban. a toto vystrihneme, lebo možno, že nie v tom momente, Hát, hogy eltelik lehet egy hét, možno, že prejde týždeň, akár abban a pillanatban. ale možno aj v tom momente. Aztán persze jönnek sorba és sorba és sorba a különböző termékek. A potom prichádzajú nové a nové produkty na tú našu platformu. Hiszen a Blockben az egy blokklánc platform, Lebo Blockben je vlastne platforma, blockchainová platforma. minél több termék fut rajta, annál értékesebb. Čím viac produktov tu bude bežať na našom blockchaine, tým väčšia bude hodnota. És a Holoverse tokenről fogok beszélni, de most akkor szünetet tartunk egy Dáme si prestávku, mení 10 perc, 5-10 percet. 5 až 10 minút prestávka a budeme pokračovať. Köszönöm a figyelmet!